Sziasztok! Megnézzük az Excel mi a helyzet, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, hol van, mit csinál, főleg akkor lehet ez érdekes, hogyha már nem tartjátok a kapcsolatot, vagy csak nagyon keveset tudtok róla, akkor megnézzük, hogy ő hogyan éli meg az életét jelenleg, és itt nem az a lényeg, hogy én tudjam, hogy ő konkrétan elmegy a sört venni, vagy kenyeret a boltba, hanem az, hogy ő benne milyen energetikai folyamatok mennek végbe, és ez talán segít nektek megérteni a saját magatokat is, meg őt is. És mind a kettő fontos az életünkben, úgyhogy erre számítsatok, kérlek. És köszönöm, hogy itt vagytok, és ha személyeset vagy egyénit szeretnétek, ahol beszélgetünk, azt a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, videót is kérhettek, és az előző generációknak által létrehozott problémáknak a feloldását is tudjuk csinálni. Ez is ott van a leírásban, úgyhogy hozzákezdünk ehhez a mostanihoz, videóhoz, hogy mi a helyzet ezzel az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hol van ő, hogyan éli meg a mindennapjait, milyen gondolatai vannak, szóval bármit, az a kérdés tehát, hogy ez az ex, ez a valaha szeretett személy, aki még lehet, hogy most is szeretsz, ott van a szívedben, őről mit lehet tudni. Lehetséges, hogy a ti esetetekben az fordult, vagy az volt, hogy ő a pénzt választotta, az anyagiakat, és ebbe bele is betegszik tulajdonképpen. Már a múltban is ez szerint élte az életét, itt nagyon-nagyon erősen látszik az, hogy ő mennyire az anyagi világra fókuszál, és mennyire ahhoz ragaszkodik, de itt csak azt szeretném mondani, hogy aki ennyire ragaszkodik az anyagi világhoz, annak célszerű eszébe jutnia annak, hogy amikor a vizet akarjuk megfogni a kezünkkel, akkor az kifolyik az ujjaink között, és ugyanígy van az anyagi világ minden dolgával. Tehát ha azt választjuk, és azt akarjuk megfogni, és ahhoz ragaszkodunk, azt előbb-utóbb elveszítjük. Ha elképzelhető, ha nem, mert tulajdonképpen a lélek, aki leszületik és örök erre a földi síkra, ő neki pont ez az első megtanulandó nagy leckéje, hogy az anyagi világot hagyja hátra, és ebben minden benne van. Mármint az anyagi világban, benne van itt az, amit ő pénznek és vagyonnak gondol, benne van a kincsek, ékszerek, mindenféle dolog, és lehet ehhez betegesen ragaszkodni, ezzel csak ront a lélek helyzetén, meg úgy látszik, hogy a saját helyzetén is, mert hogyha ti külön vagytok, akkor hát már valamit beáldozott. Na de akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg itt az utazásról, hogy mit áldozott be, vagy mit gondolt ő, hogyan élte meg, miért állt tovább. Igen, lehetséges, hogy ő a pénz hiányát, mint akadályt élte meg, és tulajdonképpen beáldozta a vágyait, beáldozta az ő kívánságát, beáldozott az anyagiak érdekében mindent, ami benne még volt, hogy ezt emelje az első helyre, és a betegségre is kérnék, hogy mit tudhatunk meg itt a betegségről, mi ez a
ragaszkodás a szokásokhoz, még akkor is, ha tudja, hogy ez nem mindig, vagyis ez nem túl jó, lehetséges ahhoz a szokáshoz is ragaszkodik, hogy hát az teljesen normális, hogy veszekedés van otthon, teljesen normális az, hogy idézőjelben vagy képletesen is, vagy igazság szerint is, hogy szétverjük a házat, vagy kirúgjuk a ház oldalát, ahogy a mesében is szokták mondani. Szóval, de ez neki a múltjából jön. Tehát ez a múlton alapuló hitrendszere, mintái, ahogyan ő megszokta ezt, és ehhez ő ragaszkodik. És bizony ez is az anyagi létezéshez való ragaszkodás, még akkor is, hogyha ezt így nevezzük, hogy hitrendszer, vagy a szokásrendszer, ettől még az anyagi világhoz való ragaszkodást jelenti. Tehát, hogy nem azt választja, hogy én felülemelkedek rajta, és az ég felé tekintek, hanem azt szoktuk meg, hogy így meg így meg így élünk. Ezt jelenti. Na és akkor megnézzük még, hogy mit jelent itt az ajándék, erről mit tudhatunk meg. És ennek érdekében, hogy ő például ragaszkodhasson ehhez a pénzhez, meg minden máshoz, itt látszik az is, hogy ő képes hátrahagyni az érzéseit, a mély érzéseit is. Még akkor is, hogyha esetleg ő ezzel mondjuk megszeg bizonyos ígéretet, vagy amit ő maga korábban helyesnek vélt. Lehetséges, hogy ő korábban, mondjuk fiatalon az ember tud ilyeneket csinálni, fiatal korában, hogy azt mondja, hogy a szülei, ahogyan élnek, az nem jó, tehát tulajdonképpen kritizálja a szülei életét, és amikor ő maga elérkezik egy hasonló élethelyzetbe, akkor simán lemásolja, és még csak észre sem veszi. És olyan, mintha itt is ez történt volna, hogy ő neki választania kellett, és itt idézőjelbe teszem a kellettet, csak ő érzi úgy, hogy kellett választania. Ő azt választotta, egyértelműen inkább így mondanám, hogy ő ahhoz a megszokásaihoz ragaszkodik, amit ő látott, és nem ahhoz, amit ő fejében korábban helytelennek vélt, és ott pillanatok alatt azt úgy kisöpörte, és akkor váltott vissza a régire. És megint azt tudom mondani, hogy nem minden régi rossz, nem minden minta rossz. De az igen, hogyha bennünk már megfogalmazódik, hogy ez kérdőjeles, és akkor ezt a megkérdőjeleződést ezt kidobjuk, mikor egy másik helyzetbe kerülünk, és akkor egy az egybe elfogadjuk a régit. Tehát ha már megkérdőjeleződik bennünk, akkor minimum azzal dolgunk van, és azzal érdemes foglalkozni, és ő láthatóan ez megtörtént benne, de aztán az első adandó alkalommal ezt elfelejtette. És mondom én, aki ezt sokszor megcsináltam az életemben, úgyhogy ez a valaha szeretett személy, ez bizony nem egyedi eset, gyanítom másnak sem. Tehát én is úgy döbbentem rá utólag, hogy mit csináltam, hányszor. És ez az emberi természetünk. És akkor megnézzük, hogy ebben neked milyen szereped van. Hogy láthatóan van, akinél a múltban, van, akinél csak most történik, hogy ő menekül az anyagi világ felé, de akkor ebbe hogy jössz te? Hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik rólad ez az ex? Mit gondol a nézőről ez az ex? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Hogy függ össze ezzel az egésszel a néző? Lássuk ezt.
ami jött így, ahogy raktam ki, az az, hogy lehetséges, hogy ő kettőtökkel kapcsolatosan elgondolkodott, és arra jutott, hogy mekkora veszteséget kellene neki realizálni, hogyha nem változtatna tehát a ti kapcsolatotokon, és ezért úgy gondolta, hogy akkor inkább változtat, és itt megint az jön ki itt a végére, hogy ő bizony nem az ürességet, nem az anyagi ürességet, az anyagi hiányt választja, hanem elindul valahova máshova. Mert úgy vélte a gondolatai alapján, hogyha rád gondol, vagy veled kapcsolatosan gondolkodott, akkor az bizony neki veszteséget fog okozni, és akkor itt milyen veszteségre gondolt, megkérdezzük, hogy mi az, amire ő gondol, milyen veszteségre gondol. Lehetséges, hogy itt ez a mérlegelés volt tulajdonképpen, és akkor így mutatják az arányt, hogy a veszteség az, amit a te iránti vágyad és érzései mutatnak, az, hogy miről beszéltetek, és hogyan tudtátok, vagy tudjátok megélni ketten a kapcsolatot, és meg minden más itt van, szóval, hogy itt ő neki ez volt mintha a mérleg az még mindig ilyen arányban állna. Tehát itt vagy te, ezt a veszteséget okozod, és akkor minden más meg ennyi. Tehát, hogy ő azt hiszem, hogy még mindig nem egyensúlyozottat kínál le a mérleg veled kapcsolatban, de akkor itt a halálra kérnék szépen. Lehetséges, hogy voltak terveitek. Voltak közös álmaitok is, amelyeket egyszerűen csak felrúgott. És egyszerűen elhagyta. Függetlenül attól, hogy ő valahol tudatában volt ennek, hogy ő akkor nem őszinte, nem lesz őszinte, hogy ezzel valójában az adott szavát, vagy az ígéretét másítja meg, és mégis a gondolataiban, amikor ezt így végig gondolta, vagy lehet, hogy éppen most gondolja végig, és jutott erre a következtetésre, hogy azzal, hogy ő lezárta a kettőtök kapcsolatát, vagy te zártad le, mindegy, ő nála biztos, hogy ez mindegy, hogy melyik őtök mondta ki a lezárást, nála ez végbe ment a fejében akkor is ez az anyagi választása, tehát hogy nem az érzelem és az érzelmeknek a választása volt, hanem az anyagi világ választása, és ez most lehet, hogy tudatosodik benne, hogy mi minden történt így, amire ő akkor esetleg nem gondolt. És akkor a kevés pénzre is kérnék még, hogy arról mit tudhatunk meg, hogy mi ez a... Itt azt az ellentétet érzékelem itt, tehát, hogy a kevés anyagiakkal szemben a lelki jól lét, a lelki jó érzések állnak szemben, meg a remények álltak szemben, és ezeket áldozta be, és akkor lássuk az utazással, hogy hova ment, hova megy ő még mindig, hova fut, rohan, ki elől, mi elől. Továbbra sem tudja, hogy hova rohan, konkrétan azt látni,
hogy ő maga sincs tisztában azzal, hogy mit csinál, nincs tisztában azzal, hogy hova is tart ő valójában, nem tudja ezt így konkrétan megmondani, hogy ez az a jó neki. Egész egyszerűen olyan, mint ahogy a filmekben szokták így, vagy főleg ilyen rajzfilmekben szokták így ábrázolni, hogy a szeme ugye elkezd, mint a dollárjál így benne villogni, vagy az érme, úgyhogy olyan, mint hogyha neki a személy előtt azok a pénzes láda, az van a szeme előtt, és így az minden mást elnyom, ugyanakkor pedig látszik, hogy azért rengeteg mindenre gondol még mellette, de mint ahogy mondtam, nekem egészen úgy tűnik, mintha őnála a mérleg nyelve még itt van ebben az irányban, hogy még a pénzes vonulat az még nagyobb súlyt kap az életében, mint az érzések és a többi ilyen lelki dolgok. Úgyhogy megnézzük, hogy akkor érzelmileg ha rád gondol, vagy tulajdonképpen mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak erre kérnék szépen most, hogy az ex a néző iránt mit érez, milyen érzései vannak, mit érez ő a néző iránt, ez az ex. Erre kérnék szépen, milyen érzések vannak benne. Lehet, hogy ő pontosan tudja, hogy ezzel a döntésével ő választotta a magányt, és ő választotta azt, hogy kettőtök között nincsen, mint ahogy mondtam, függetlenül attól, hogy esetleg te sokaltál be és te mondtad ki, de valójában az ő viselkedésével érte el azt, hogy megszakadjon köztetek a kapcsolat, és ő ebbe a befelé forduló magányos állapotába jusson. És bizony ezt nem is, egyes esetekben nem ismeri el, a más esetekben pedig régebben nem ismert el, most már lehet, hogy rálát, most már lehet, hogy tudja, hogy ő sok mindenben nem volt őszinte saját magával elsősorban, mert itt vannak azok, hogy ő igenis vágyott a veled való kapcsolatra, igenis szerette azt, ahogyan ti együtt vagytok, és majd mindjárt rákérdezünk még, hogy ez mennyire múlt idő, vagy mennyire most is benne van, de az a lényeg, hogy most hát nagyon magányosnak érzi nélküled magát, nagyon üresnek érzi az életét, és akkor itt az utazásra kérnék szépen, hogy mi ez az utazás, mit lehet itt erről megtudni. Annak ellenére tette ezt meg, vagy teszi ezt még mindig, hogy tudja, hogy ez neked milyen nagy szomorúságot okoz, tudja, hogy a be nem tartott ígéretek az mennyire piros zászló nálad, mennyire föl tudod rajta húzni magad, tehát, hogy és ő tudta, hogy nem tartja be az ígéretét. Pontosabban nem volt tudatában. Nagyon gyakran teszünk úgy, hogy nem is vesszük észre, hogy mit csinálunk, és olyan, mint hogyha az előbb is mondtam, hogy most kezdene ráébredni arra, hogy ő tulajdonképpen így megszegte azt, amit előtte mondott, de akkor ő nem is értette, nem is gondolt ebbe bele, ő csak tette, amit éppen helyesnek látott. És akkor most a hamisságra kérnék szépen. Egyes esetekben lehetséges, hogy
azt mondta, hogy a kettőtök kapcsolata az már nem igazán működik, és akkor jobb, hogyha ezen változtatok. Más esetekben, ahol esetleg hármas kapcsolatról volt szó, ott lehetett az a mondás, hogy az a másik kapcsolat, az betegeskedik, az már nem túl jól működik, abban ez meg az meg amaz, meg mindenféle hibák, problémák vannak, és tulajdonképpen ott is csak annyi volt a probléma, mint itt, hogy ő nem akart szembenézni azokkal a valós szituációkkal, amit ott megélt, és itt is, ahogyan nem akarta tudomásul venni azt, hogy bizony megszegi az ígéretét neked is, de feltételezem abban a másik kapcsolatban, ott is megszegte az ígéretét, többször is, és nem akart ezzel ő szembenézni, de olyan, mintha most ezt így kezdené megérteni. És akkor a vágyra kérnék szépen még, hogy mire vágyik veled kapcsolatban. Nagyon-nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mennyire szeretne beszélni veled, és elmondani azokat, amit így már felismert, és maga mögött hagyott, és hogy mennyire kiüresedett, és értéktelen így a mindennapok, amiket ő így él, mint hogyha csak úgy az ember menetelne egyik lépés alá másik után, tehát amikor úgy közönösen, hát nem sok mindenkinek van olyan emléke, hogy amikor ilyen hatalmas hófúvás van, és nem látunk az órunk egyik sem, akkor csak azt figyeljük, hogy egyik lábunkat hogyan tudjuk a másik után tenni, hogyan tudjuk a nagy hóból kiemelni, szóval ez jött most mint ide, tehát hogy ez is nehézségekbe ütközik, hogy ő tulajdonképpen egyik helyzetből a másikba evickéljen, és bár lelkéből vágyik egy találkozásra ugyan veled, de ugyanakkor fél is ettől a találkozástól. Miért fél? Megkérdezem, miért fél a találkozástól? Hogy jaj, hát azt hiszi, hogy ez neked vitát fog eredményezni, lehetséges, hogy egy családi kapcsolódás vagy kötődés miatt neki vagy neked, hogy ez hogyan van, meg miért úgy van, tehát hogy ő azért fél, hogy te esetleg majd hisztit csapsz, vagy hisztit rendezel bármi miatt, ami az ő vagy a te családi mintáidon alapszik, úgyhogy ez az, amitől ő fél, és ugyanakkor pedig mérhetetlenül vágyik rá. Hát, ez jó, de akkor megnézzük, hogy melyik lesz benne erősebb, a vágy vagy a félelem. Szóval a következő 1-2 hétben ez a szeretett személy múltbeli szeretett személy, ő mit fog tenni a nézővel kapcsolatosan, jön-e, megy-e, beszél-e, mit jutott érvényre, kifejezésre ebből, amit itt láttunk. Szóval mi lesz itt a következő 1-2 hétben a néző irányába ettől az ex-től, mit tudhatunk meg. A távolság, köztetek lévő távolság miatt elképesztően nagy letargiába esik, vagy hát már van.
ugyanakkor pedig középen ott van az állandóság, a mindent látó szem, az égieknek a tekintete, aki hát nem biztos, hogy azon a véleményen van, amint te vagy ő. Tehát itt úgy látom, hogy a jövőnek az alakulását egyértelműen ez a tekintet, ez a nézés fogja meghatározni, ők fogják meghatározni, és az alapján, hogy ki és mennyire jutott előbbre a fejlődésben, a lélek fejlődésében. Az egész életünknek a mozgató rugója ez az egy dolog, hogy hogyan jutunk előbbre a lélek fejlődésében. Erre van megtervezve az életünk, és ha jól csináljuk, akkor itt azt mutatják, hogy elindulhat egy új szakasz, egy más minőségű szakasz, egy újdonság, egy nem is biztos, hogy rosszabb, mint ami volt, hanem lehetséges, sőt, biztos, ha már ők megengedik, akkor az egy másik szinten folytatódhat a kettőtök kapcsolata. Megnézzük, akkor mit tudhatunk itt a katonatisztről. Amíg ámítja magát, addig nem fog neki segíteni a sors, az biztos, addig újra és újra lukra fut, és újra az ürességet, a hiányt tapasztalja meg, akármennyire is rosszul érzi ettől magát, és a szomorúságra is kérek. Még hogyha ő megállapítja azt is, hogy mi a párkapcsolatnak, a meglévőnek például, vagy a tieteknek mi a hiányossága, milyen veszteséget okoz. Ez mondjuk így, hogy az égieket nem fogja meghatni, amikor ezt a döntést majd meg kell hozniuk, hogy mikor lehetséges. Látjátok, ez is megint milyen érdekes, hogy itt most a mérleg nyelve van egy, hogy látszódik, annyira most ilyen mérleg energiát érzékelem az elejéből is, és nem a tulajdonságok szintjén, hanem az, hogy minthogyha mérleg lenne téve a tettek, a gondolatok, a fejlődés, és akkor annak ott van az eredménye, vagy a háttere. Szóval, hogy most annyira így érzékelem az egész kirakást. És akkor megnézzük, hogy itt a gyermekre kérek, hogy akkor mi az, ami előmozdítaná ezt az új ciklust, milyen viselkedés mozdítaná elő. Mit tudhatunk meg erről? Itt nagy szereped van neked. Lássuk, mi ez? Ho-ho. Hát, ebben az esetben azt gondolnám, hogy neked magadban olyan eredményre kellene jutni, amivel elő tudnád mozdítani ezt a dolgot, bármennyire is nehézségekbe ütközöl saját nézőpontodat illetően, hogy be kell menni a lélekházába. Tehát, hogy a magadnak a lélekházába bele kell menni. A lelkész, aki a bennünk lévő mélységet is jelenti, és azt a mélységet, ahol mi igazából otthon vagyunk, ahol mi igazából tisztán ott vagyunk, ami igazi önvalunk, és ugye azt kérdeztem, hogy mi az, ami ezt az új kezdetet előmozdíthatná, és itt egyértelműen az jött ki, hogyha te a belső küzdelmeid dacára mégis bele tudnál menni ebbe az
turkálásba, a mélységei turkálásába. És akkor még a látogatásra is kérek. Nem erre számítottam, őszintén szólva, hogy veled kapcsolatos, inkább azt gondoltam, hogy neki mit kellene tenni a vágyra. Mert hogy itt viszont azt látom, hogy ő neki kellene azt megélnie, hogy ő ezt a bizonytalanságot, hogy ő a vágyait, és itt megint azt a mérleg nyelvét érzem, hogy itt a bírónál itt ez már nagyon erős a vágyakozása az irányodba, és van itt egy ellensúly, aki még ott áll akadályként a találkozás és a vágy között, és a bíró azt pedig úgy mérlegeli, még nem hozta meg a döntést, még bizonytalankodik, még ő számba veszi a pro és kontra a dolgokat, hogy mit és hogyan, és itt ez viszont rajta múlik. Ez itt rajtad múlik, ez viszont rajta múlik, és úgy látszik, hogy mind a kettőtöknek kell itt tenni azért, hogy ez a találkozás létrejöjjön. Hát ebből az jön ki, hogy akkor az, hogy ti nem vagytok együtt, annak ellenére, hogy ugye végig azt mutatták a lapok, hogy ő az anyagot választotta, és neki kellene szellemi-lelki úton fejlődni, a végére mégiscsak kijött, hogy azért neked is lenne teendőd ebben, hogyha te ezt a kapcsolatot szeretnéd másik szinten, új szinten folytatni, és akkor ebben lehetne fejlődést elkezdeni, ami az első lépés az, hogy úgy mondanám, hogy önkritikát gyakorolsz, de nem azt jelenti ez a szó itt most nálam, hogy elkezded szídni magadat, hogy mit csináltam, meg hogy csináltam, meg miért voltam, meg hogy lehettem ilyen, hogy. És nem, ez így felejtős. Egyszerűen csak az önismereti útnak az legelső része az, hogy elemezzük a múltunkat, és megállapítjuk, hogy miért csináltunk úgy. És akkor, ha megállapítottuk, akkor utána az okot is, hogy miért döntöttünk úgy, és akkor így lehet elindulni, és ezeket lehetne felülvizsgálni, például az ő tetteit megnézni, annak függvényében, hogy amit most itt elmondtam. És azért nézzük a másik személynek, másik személynek a belső motivációit, a belső érzésvilágát, hogy megértsük, mert azt szeretnénk, hogy bennünket megértsen a másik, az csak akkor lehetséges, hogyha mi értjük saját magunkat, és ő mivel tükröt mutat, ezért az ő viselkedésén keresztül mi sokkal jobban megérthetjük a saját életünket, például a szüleinkhez való viszonyunkat, ha látjuk, hogy ő hogy viselkedik mással, akkor vissza tudjuk vetíteni magunkra, és akkor én abban az esetben hogy viselkedek mással, és akkor ilyen módon tart tükröt. Tehát ezt így lehet értelmezni, hogy nekünk azokat a kérdéseket, amit ő felvet, azt mi magunknak hogyan látjuk. És itt erre utalnak, hogy még nem álltunk bele ebbe a dologba, és akkor ebben, ha elindulnánk, az segítene abban, hogy új kapcsolódás legyen közöttünk, méghozzá jobb és szebb minőségben. Hát, érdekes volt. Én köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek. Ha gondoljátok, írjátok meg a kommentbe, hogy mit gondoltok erről az egészről, az, hogy az anyagi világról, a lélek és az anyagi világ kapcsolatáról, hogy hogyan élitek meg, szívesen olvasom a véleményetek róla. Köszönöm, ha megírjátok, köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!